Halló? Ügynök, lenne egy megbízásom az ön számára. Miről lenne szó? Szükségem van az Eszi magazin legújabb adására. Meg tudja szerezni? Nem gond. A 9. osztályosok már augusztusban elkezdtek ismerkedni az eszis élettel. Augusztus 25-e és 26-a között gólyatáborban vettek részt, amit a 10. évfolyam szervezett. A kisgólyák számára igazán tartalmasan telt ez a 2 nap. A reggeli regisztráció és igazgatói köszöntő után a 9-esek beültek életük első eszis osztályfőnöki órájára, ahol közelebbről is megismerkedtek egymással, valamint az osztályfőnökkel. Ezt egy sulitúra követte, amely során a diákok bejárták és megismerték az iskola minden pontját, közben pedig feladatokat kellett megoldaniuk. Többek között csengetési rendet kellett szerezniük és fénymásolniuk, de azt is megtudhatták, hol kell iskolalátogatási igazolást kérni, vagy a menzával kapcsolatos dolgokat intézni. A délután még ennél mozgalmasabban telt. Játékos csapatversenyen mutatta meg a 4 osztály fizikai ügyességét. A sport és az esti pizzázás után egy vetélkedőn kellett bizonyítani az osztályoknak, hogyan tudnak együttműködni és közösen feladatot megoldani. Volt például közös ének, egy rövid színdarabot is bemutattak, és egy mindössze pár perc alatt rögtönzött középkori táncot is lejtettek. A vetélkedő után a fiatalok egy bulin lazíthattak a fárasztó nap után. Épp testben épp lélek. Ez volt a mottója a második nap reggelének, amikor és a kora reggeli ébresztőt alapos testedzés követte. Délelőtt minden osztály ellátogatott az Atomenergetikai Múzeumba és a Paksi Atomerőmű látogatóközpontjába, délután pedig városismereti túra keretében ismerték meg jobban Paksot. A suli túrához hasonlóan itt is feladatokat kellett teljesíteniük az egyes állomásokon. A nap végén pedig egy jó hangulatú, közös műsorral lepték meg a tanárokat és a szülőket. A gólyatábor után már csak néhány nap maradt a pihenésre. Augusztus 31-én a tanévnyitó ünnepséggel kezdetét vette a 2015-2016-os tanév, amelynek küszöbén a felsőbbévesek között 134 9. osztályos diák, valamint új tanárok is álltak. A gólyák által összeállított műsoron közösen énekeltek, valamint 11. osztályosok vittek színre egy rövid, komikus jelenetet. A forró nyári napok után mindenki megújult erővel vágott neki a szeptembernek, ugyanis 1-én már a tanítás is megkezdődött. Az új tanévhez és kihívásokhoz sok sikert kívánunk mindenkinek! A tanév kezdete mindenki számára sok izgalmat rejtett, így a 12. osztályosoknak is, akik szeptember 9-e és 13-a között egy olaszországi kiránduláson vettek részt. A kora reggeli indulás és a jó néhány órás utazás után délután érkeztek meg Bibionéba, ahol megmártózhattak az Adriai tenger hűs habjaiban. Az időjárás szerencsére végig a kirándulóknak kedvezett. Másnap Velencébe, a Karnevál és a víz városába látogattak el. Itt megnézték a Velence központjában fekvő Szent Márk teret annak minden lenyűgöző pontjával együtt, így például a Szent Márk székesegyházat, a téren álló híres harangtornyot, illetve a Dózsa palotát. Ezt városnézés követte, ahol igen gyorsan telt az idő a színes forgatagban. A 3. és 4. napon a strandolásé és a fürdőzésé volt a szerep a diákok nagy örömére. A Jezolói Csúszda Parkban, az Akvalandiában a legbátrabbak kipróbálhatták a világ legmagasabb csúszdáját és Európa legmagasabb bungee jumping ugrótornyát is. Ez a kirándulás garantáltan örök élmény marad mindenki számára. Erről és a jó hangulatról is tanúskodik a rengeteg fotó, köztük az osztályfotók is. A nyári vakáció, a pihenés és a feltöltődés időszaka. De voltak olyanok is, akik a forró nyári napokban komoly megmérettetéseken vettek részt. A Magyar Gyorsírók és Gépírók Országos Szövetsége és az Intersteno szervezésében rendezték meg az 50. Intersteno kongresszust és világbajnokságot Budapesten július 18-a és 24-e között. Az eszis diákok már évek óta a legjobbak közt szerepelnek a Magyarosz versenyein, így egyértelmű volt a VB-n való részvétel. Iskolánkat az 1-13. osztály tanulói Rácz Anikó és Szlanyinka Dóra képviselték.
A többnapos versenyen több területen kellett összemérniük tudásukat a világ számos pontjáról érkezett ellenfelekkel. Gépírás, szövegszerkesztés, beszéd utáni gépírás, gyorsírás és jegyzőkönyvvezetés kategóriában kellett bizonyítaniuk. Az eszisek ezúttal is remekül helytáltak. A magyarok között gépírás junior kategóriában Rácz Anikó a 3. helyen végzett, míg a szövegszerkesztés junior kategóriában Szlanyinka Dóra a 2. lett. Anikó a junior gépírásban ezzel a VB 19. helyét szerezte meg, Dóra a junior szövegszerkesztők között pedig a VB 10. helyén végzett. Gratulálunk nekik! A gólyák egy részének nem csak az iskola új, de egy új második otthont is meg kell szokniuk. Az ESZI kollégiumában megtartották a 9. osztályosok szokásos beavatását a Szecskabálon. A jó hangulatú műsoron a diákoknak érdekes, vicces feladatokat kellett teljesíteniük. Így például digitális órát kellett a testükkel formázniuk, minél több ruhát magukra venniük, majd azt a leggyorsabban le is venni, de az is feladat volt, hogy egy lakásban tükörtojást süssenek, csak hogy néhányat említsünk a sokból. A vidám órák után a gólyáknak már nem jelentett gondot a közelgő gólyabál. A 9-esek már a gólyatáborban elkezdtek ismerkedni az eszis élettel, a tanév kezdetében pedig már éles helyzetben bontogatták szárnyaikat az iskolában. Szeptember 25-én került sor a gólyabára, ahol a legfiatalabbak hivatalosan is eszis polgárokká váltak. Hagyomány, hogy a 9-es osztályok rövid produkcióval készülnek és mutatkoznak be diáktársaik és tanáraik előtt. A 9. ás gépészosztály egy komikus jelenetet, a disznó tragédiáját adta elő. A 9. B-sek pedig azt mutatták meg, milyen sokoldalúak az osztály tanulói a környezetvédelem és vízgazdálkodás és informatika ágazaton. A 9. C-osztály elektrósai egy táncprodukciót adtak elő, míg a 9. D-sek kiváló ritmusérzéküket bizonyították. A bemutatkozók után sor került a kacsatáncra is, amelyet minden gólyának ropnia kellett. Végül a diákok és az új tanárok letették a gólyaesküt. Ezután pedig indulhatott a késő estig tartó buli, ahol mindenki kitáncolhatta magából az izgalmakat.
12. évfolyamosok már szeptember óta gőzerővel készülnek a szalagtűzőre, a tanév egyik legfontosabb eseményére. Minden héten táncpróbán vesznek részt, ahol a tánctanár segítségével készülnek a nagy produkcióra. Már hagyománnyá vált az esziben, hogy a végzősök az ünnepségen egy keringővel és egy palotással kápráztatják el a közönséget. Az alapok elsajátítása után kezdődhet a konkrét koreográfia gyakorlása. A kemény munka eredményét december 4-én a szalagtűző ünnepségen láthatjuk majd. ...45 országból érkeztek versenyzők a szeptemberi maraton kajakkenu világbajnokságra. A győri eseményen iskolánk tanulója, a 12. C-osztályos Koleszer Zoltán is részt vett, és kiemelkedő eredményt ért el. Vele beszélgettünk. Hogyan készültél a versenyre? 2 hét táborba vettem részt Győrben. Ott egy nagyon jó edző volt a vezetőnk. A maratoni felkészülés nekünk csak ennyi volt idén. Hogyan érezted magad a versenyen? Nagyon jó volt hazai közönség előtt versenyezni. Ilyen még soha nem volt életemben, és ez ritkán lesz, azt mondták. Úgyhogy hatalmas élmény volt. Hogyan értékeled a teljesítményedet? Teljesen elégedett vagyok vele. Ez az egyesbeli második helyemmel is elégedett vagyok, sokan kérdezték. Hát a páros győzelem ez meg nyilván. Hogyan tudod összeegyeztetni a tanulást és a sportot? Hát valamikor nehezen, de próbálok akkor is mindig koncentrálni, hogy ha edzésen vagyok, akkor arra, ha hazaérek, akkor átkapcsolom magam, és akkor tanulok. Milyenek voltak a versenytársak? Hát párosban sokkal jobban a mezőny fölén nőttünk, mint egyesben. Egyesben volt több kiemelkedő alak, aki már a síkvízi VB-n is megmutatta, hogy jó. Párosban viszont sokkal a mezőny fölén nőttünk. Mik a tervéd a jövőre nézve? Jövőre U23-as versenyző leszek, ott próbálok majd helytállni. Jövőre lesznek a válogatók ugyanígy, csak nyilván a keményen mezőnyben ott sokkal nehezebb lesz olyan eredményt elérni, mint idén. Épp csak elkezdődött a tanév, de már is nagy a sürgés-forgás az eszi házatáján. A 8. osztályosok számára meghatározó időszak az ősz, hiszen hamarosan le kell adniuk középiskolai jelentkezéseiket. Az eszi idén is nagy hangsúlyt fordít a továbbtanulás előtt álló általános iskolások és szüleik tájékoztatására. Október 16-án nyílt napot tartott iskolánk, amely során az érdeklődők közelebbről is megismerték az eszit és az itt folyó munkákat. Az aulában szokás szerint minden ágazat képviseltette magát egy-egy standdal, kiállítással. Így a látogatók betekintést nyertek a gépészet, az informatika, a környezetvédelem, vízgazdálkodás, a közgazdaságügyvitel, valamint a villamosipar és elektronika ágazat világába. A zsúfolásig megtelt aulában nagyon sok mindennel találkozhattak a diákok és szüleik. Többek között színes fénykavalkád, berendezett iroda, robotok ragadták magukhoz a figyelmet. A középiskola földszintje azonban csak a kezdet volt. Emeletről emeletre haladva minden szaktanterem tárt ajtókkal várta a kíváncsi vendégeket. Itt kipróbálhatták az egyes eszközöket, látványos kísérleteket nézhettek meg, játékos feladatokban vehettek részt, amelyek segítségével nagyobb rálátást kaptak az egyes képzések konkrét kínálatára, követelményeire. Az eszi rengeteg szabadidős tevékenységet is kínál diákjainak. Számos szakkör és sportfoglalkozás között válogathatnak, valamint lehetőségük van részt venni az iskola médiumainak életében is, így a Suli Rádió, az Eszirat és az Eszi magazin munkájában is. A nyílt napon a látogatói létszám önmagáért beszélt, de halljuk, hogy maguk az érdeklődő diákok hogyan vélekednek az Esziről. Rendkívül jó iskolának tűnik, nagy is, kb. 3-szor olyan nagy, mint a mi iskolánk.
jónak tűnik. Hát jó lehet itt tanulni, jók a szakok, a tanárok végül is jó fejeknek tűnnek, mindenki elmond mindent, készségesek. Hát sokan mondták, hogy ez Magyarország egyik legjobb szakközépiskolája, és úgy gondoltam, hogy ide lenne jó jönni. A szóbeli tájékoztatáson túl az eszirat külön száma is segítette az érdeklődőket abban, hogy minél több információt megtudjanak a jövőre 30 éves intézményről, a választható ágazatokról, illetve a felvételi eljárásról és a felvételi pontok számításáról. Az ESZI idén is felvételi előkészítővel segíti a 8. osztályosokat abban, hogy a központi írásbeli felvételi matematikából és magyarból minél jobban sikerüljön. A nyílt napon kívül máshol is hallhatnak az ESZI-ről. A környező települések iskoláiba is ellátogatnak diákjaink, hogy az érdeklődő 8-osokat tájékoztassák a továbbtanulási lehetőségekről. Ha valaki esetleg lemaradt az októberi nyílt napról, és szeretne még többet megtudni iskolánkról, akkor látogasson el a következő nyílt napunkra, melyre november 19-én kerül sor délután 4 és 6 óra között. Minden érdeklődőt szeretettel várunk! Képzeletbeli időutazásunk során most 1989. szeptember 11-ére visszük vissza nézőinket. Ezen a napon adták át az ESZI főiskola épületét. A megnyitón az akkori igazgató Kovács Balázs mondta a nyitóbeszédet, és további érdekesség, hogy Weisz János tanár úr akkor még diákként basszusgitározott az ünnepségen. Az emlék felidézésének apropója, hogy idén már 25 éve annak, hogy az első évfolyam végzett az ESZI főiskolán. Igen? Olvastam a referenciáit.
Szeretném, ha leszállítana nekem valamit.